Trianon 10 oka. Magyar írtás. Trianon okait vizsgálva látnunk kell, hogy egyik országrészünket sem tudták volna elszakítani tőlünk, és 100 éven át csaknem folyamatosan megtartani, ha ezekben a térségekben már hosszú idő óta nem élt volna kisebbségben a magyarság. Amíg Szent István idejében az ország túlnyomó többsége magyar volt, addig 1910-re a Kárpát-medencének mindössze 54%-a vallotta magát magyarnak. Az óriási mértékű aránycsökkenésnek elsődleges oka az a mérhetetlen pusztítás, amit több évszázad alatt el kellett szenvednünk. A legnagyobb mértékű népírtást a tatár horda végezte el a 13. században, mindössze egy év alatt. Az óvatos becslések szerint a Magyar Királyság 2,5 millió alattvalójából 500 000 odaveszett, vagyis minden 5. ember. A mészárlás komolyan érintette a később elcsatolt területek mindegyikét. A vérontás a későbbiekben is folytatódott, nem elhanyagolhatóak a huszita csehek öldöklései a 15. századi felvidéken, de az igazi tömeggyilkos, aki hazánk földjére lépett, Szulejmán szultán volt. A tragikus kimenetelű mohácsi csata utáni évtizedekben falvak százai semmisültek meg parancsára, a délvidéki vármegyékben átlagosan 90%-os népességpusztulásról beszélhetünk. Bács megye teljes lakossága eltűnt. Míg a mohács előtti plébániai tizedjegyzékben szín-magyar lakosságról olvashatunk, addig a 16. század végére vagy eltűntek ezek a falvak, vagy új névvel és néhány szerb családdal jelentek meg a török adóösszeírásokban. A síkságon élő magyar lakosság rendszeresen elszenvedte a hadjáratokat, fosztogatásokat, a hegyekben élő oláhok vagy tótok viszont jóval kisebb mértékben élték át ugyanezt. Az oszmán terjeszkedés a felvidéken csaknem egybeesett a magyarság etnikai határával. Amíg ezen a területen a török pusztított, addig északabbra békében gyarapodhattak a tótok. A török kiűzésekor a Rákóczi-féle és az 1848-49-es szabadságharc idején is jelentős károkat szenvedett el a lakosság. Különösen, hogy eközben a növekvő számú nemzetiségiek többször nekiestek a magyarságnak. Hórea, Kloszka és Kriszán vezetésével kegyetlen magyar ellenes pogrom zajlott le 1784-ben Erdélyben, összesen 173 magyar falut égettek fel. Avram Janku 1848 végén kezdett szabad csapataival és Habsburg támogatással szabályos magyarírtásba Dél-Erdélyben. Összesen több mint 10 000 fegyvertelen embert mészároltak le, ezzel örökre megváltoztatva a térség etnikai arányait. Ugyanígy tettek ez idő alatt a horvátok vagy a szerbek, akik ezreket gyilkoltak le kegyetlenül Zentán és más délvidéki településeken. A felsorolt legfontosabb esetek jól érzékeltetik, hogy a magyarság rendszeresen olyan pusztításnak lett kitéve, hogy képtelen lett kitölteni korábbi életterét, ami miatt hely keletkezett az ide bevándorolni kívánó népeknek.